Ez a videó egy Back to School haul videó lesz. Először is bocsánat a fényekért és a hangokért, amit két részben fogok megcsinálni. Ebbe az írószereket, a másikban majd a papírokat, az ilyen füzeteket, meg az ilyeneket. A színes ceruzáim, azok így néznek ki, nem tudom, hogy látszik-e, de ezeken ilyen kisebb csillagok vannak. De ezen látszik. A végén van egy ilyen szürke kis csík, és itt sötétkék színű. Lehet, hogy 3 részben lesz felvéve, mert időre bírom csak videózni. Van 2 darab Signeta kék színű tollam. Ezt én csináltam. Van még egy kék színű tollam, ez olyan nyomogatós. Néha nem is emlékszem a verésre. Mindenki esik. Van egy ilyen tollam is, ez az olyan toll, hogy meg lehet, hogyha megnyomod ezt de nem így lehet kikapcsolni, hogyha nyomogatod, mert nem csinál semmit. Itt kell a végét pillanat elfordítani. Csúszka kezem. Megölelhetlek? Az jót tenne? Így kikapcsoltam. Van egy zöld színű, Milán színű. Van egy zöld színű Milán ceruzám. Tollam. Elnézést. Van még egy ilyen tollam, amin van egy piros, egy fekete és egy kék szín. Ez tavalyról maradt meg. Van 3 darab ilyen egyszerű sima grafitom. Egy HB-s, egy 2B-s és egy B-s. Tavalyról maradt meg 2 grafitom, amik nem olyan nagyon picik, úgyhogy ezeket is elraktam. Az egyik az egy ilyen világos kék színű, a másik pedig, ezek HB-s mindkettő, az az ilyen síkos. Van egy ilyen piros, radír végű grafitom. Egy olyan grafit, amilyen a színes ceruzáim, csak narancssárga és fekete színű. Ennek is radír van a végén. Van még egy ilyen HB-s grafitom. Elnézést, felborult. És van még 2 ilyen grafitom. Az egyik az egy halas, a másik pedig egy kapucás. A radírom az egy ilyen babakék színű, ilyen nyomogatós. A hegyezőn pedig a Moped márkától a kék színű egy lyukú. Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!